Kelemen Györgyné Edit, Erdei apró nép, a kaland. Az erdőben laknak a tündérmanók. Ők vigyáznak a fákra, a virágra. Szemmel tartják a turistákat, mert nagyon mások. Egyik csendben jár, nézi a fákat, a virágokat, meg a kis állatokat. Leül enni, a szemetét összeszedi, és mintha ott sem járt volna távozik. Az ilyen embert szeretik a tündérmanók. Ha este ott alszik, az erdő elcsendesedik. Álmát a vándornak ne zavarja semmi. Ilyenkor hátizsákjába ajándékba csúsztatnak egy szép nagy makkot. Viszont van a másik fajta. A kezében ott a zajt csináló masina, üvölt, ordít belőle a zenebona. Nem nézi, hová lép, a virágokat eltapossa. A fákágai tördeli, és ha madárfészket lát, leveri. Mikor eszik, és amerre jár, szemetet dobál. Kifújja az orrát, a papírt elhajítja. Füstölgő csikkeit is szanaszét hagyja. Eszik, egész szemét kupacot hagy maga után. Erre a tündérmanok nagyon haragszanak. A szemetet összeszedik, és alig várják, hogy aludni térjen. Mikor mélyen alszik, a zsákját szeméttel teleteszik. Nyugodt álmot szentelnek aztán neki. A fák ágaikkal piszkálják a sátrát. Bagyok huhognak. A tündérmanók félelmetes hangokat adnak ki. Az egész sátor remeg a félelemtől. Alig várja, hogy pirkadjon, a sátrát lebontja, fogja a zsákját is menekül. Soha, soha többet erdőbe, csak egyszer érjek haza innen. Üvölti, és hazáig meg nem áll. Egyszer, mikor turistát lestek a tündérmanók, kis Bence addig-addig rimánkodott, hogy ő is mehessen, hogy Ráltak. Na jó, gyeretek is kíváncsi, addig úgy sem hadsz nyugtott nékünk. Kis Bence kíváncsi volt nagyon. Nem szívesen vitték. Mindent megfogdosott, és látnia kellett neki az ég a világon mindent. Hiába szóltak rá. Ne nyúj hozzá, csalán! Neki meg kellett fogni. Aztán sikított. Jaj, megcsípett! Hullott a könnye a szeméből, mint a zápor eső. Most magukkal vitték. Tudták, hogy aki most járja az erdőt, az jó ember. Baj nem lehet, gondolták. Mikor a vándor elaludt, egy szép nagy makkot görgettek a táskájába ajándékba. Csak hogy Bence is bemászott. Vajon mi is lehet ott? Látott sok csodát. Kulacsot, zsebkést, és még nem is tudom mit. Annyira belemerült a leselkedésbe, hogy észre sem vette, de mély álomba merült. Arra ébredt fel, hogy a zsák mozog, viszik. Haj, nagyon megért. Haj, mi lesz most? A turista az erdő melletti faluba ment. Ott a a földre letette. Kihasználva a lehetőséget, Bence kimászott. Hú, te nagy itt minden! Nagy az asztal, a szék. Ilyet sosem látott, csak ámult és bámult. Jaj, egy farkas! Mindjárt rám ront, megesz! A félelemtől gyökeret vert a lába. Farkas, hol, hol, merre? Megtépem a bundáját, elkergetem. Morogta Morzsi a farkast keresve. Te nem vagy farkas? Csodálkozott Bence. Nincs farkas? Én nem vagyok az. Én kutya vagyok, és nem bántalak. Kutya? Csodálkozott Bence. Igen, valamikor régen az őseim farkasok voltak, viszont az emberrel barátságot kötöttek. Most már mi vagyunk az ember legjobb barátja. Bence még soha életében nem látott kutyát. Az erdőben ilyen állat nincsen. Te mit dolgozol? Gyere, nézd meg! Kimentek az udvarra. Az idegeneket a kutya jól megugatta. Te nem ide tartozol, neked kinn a helyed? Ugatta. Vigyázzak az udvarra, a házra, meg a gazdámékra. Óvom, védem őket, mert nagyon szeretem őket, meg ők is engem. Gyere velem, megmutatom az itt élő állatokat, ugatta barátságosan. Azok milyen madarak? kérdezte Bence. A targatollú a kakas, a többi tyúk, válaszolta a kutya. A kakas rendet teremtő a tyúkok közt. Reggel meg ő kukorékol ébresztőt. Régen, még apám mesélte, az emberek a farktólát a kalapjukba tűzték, hogy szebb legyen a kalap. Egyébként hív csak morzsinak, ez a nevem. A tyúkoknak is van neve? Nem, azok egyszerűen tyúkok, oktatta morzi. Ők tojástólnak, meg kis csibét nevelnek. Azok a sárga, pici szőrösek? Igen, ők azok, de nem szőrösek, csak pejhesek. Megyek, megsimogatom őket. Jaj, de aranyosak! Ne tedd! A tyúk védi őket. Nagyot koppint a fejedre. Még én is félek tőle, mert nekem jön. Egyébként szelíd, de ha csibéje van, nagyon vad lesz. Hagyjuk békén inkább őket. Miért kap a tyúk, és miért ad ki fura hangot? Csodálkozott Bence. Magokat! Bogarakat keres! Most talált egy finom nagy kukacot, és hívja a piciket. Kotyog a kis csibéinek. Nézd, de vicces! Két kis csibe fog egy kukacot, úgy szaladnak vele. Elszakadt! Így mindkettőnek jut egy-egy finom falat. Tele a kis pocakjuk, bújnak anyjuk szárnya alá aludni. Nem is látszik, hogy ott vannak. Jól elbújtak. Tovább sétálnak. Hú, az a, az a nagy állat, őt hogy hívják? Milyen erős és kecses. Az a ló, és csillaga neve. Látod a fején ezt a fehér csíkot? Ezért csillaga neve. Ő barna színű, de van fehér, fekete, meg kese. Kese? Az, az milyen szín? Szürkés. Nagyon erős állat. Kocsit húz még hozzá, igen nehezet. Mellette van a csikója nemrég született. Kis setes uta. Nézd hosszú lábait, milyen kis ügyetlenül rakja. Ő még nem legel, az anyukája szoptatja. Bence csak át és csodálkozott. Azt hitte, hogy minden állatot ismer. Sőt, személyesen. Most meg itt az a sok furó állat. Az ott a birka. Szőréből lesz a kabát, a takaró. Tavasszal megnyírják. Az a gyapjú. Látnád előtte olyan, mint egy szőrlabda. Utána pucéra meg olyan vicces, rágondolok már nevetnem kell. Hanyat vágta magát, morzsi úgy nevetett. Lábai kapálóztak a levegőben. Kicsi lesz az egész birka, a fülei meg nagyobbak. Keservesen béget, meg kell szokni a pucér létet. Azokat a madarakat ismerem. Olyan van az Erdei Tóban. Kacsa, meg liba, csak más a torruhájuk. Igen, van Szelíd és Vadliba. A vadliba vándorol még hozzá ék alakban. repül a vezető, utána a többi. Ék alakban oldalt. Akik itt vannak, nem repülnek, itt maradnak. Tollukból lesz a puha párna. A kacsát megeszik, finom a húsa. Sokáig kevertem őket, mert hasonlóak. De nézd, a libának hosszú a nyaka, a kacsáj rövid. Nagy, széles talpukon csak úgy klattyognak, ahogy mennek. Viszont remek úszok. Mennyi minden érdekesség, csak hogy engem már otthon keresnek, várnak. Most én hogyan jutok haza? Pígyeredett el Bence. Semmi baj, ne sírj. Majd a vadgalamb hazarepít, megkérjük szépen. Galambom, segítenél ennek a kis tündérmanónak? kérdezte Morzsika. Hát persze, hát ülj a hátamra, hazaviszlek. A galamb szállt, repült be az erdőbe, annak is a közepibe. Meghoztam a csavargót! Kiáltotta. Örültek Bencének. Végre megvan. Aztán máskor is látogass meg minket, mondta a galamb. Bence meg besélt a többi tündérmanónak. Milyen fura állatokat látott az emberek világában. Valont viszont még több is. Sok-sok idegen állat. Most viszont ennyire futotta az idő. Kis Bence most már álmos, fáradt, de máskor is ellátogat majd az emberek világába.